Vajró Katalin, Galanda Szaharában Teli hassal ment aludni egyik este Gyurika, és álmában Afrikában járt ő egész éjszaka. Sivatagban kóborolva rátámadt egy oroszlán. Dús sörénye épp úgy lángolt, ahogy kanóc a gyertyán. Sakál kúszott a bozódban, alattomos csúf, álnok. Gyurika, te nem menekülsz, én a sarkadban járok. A homokos szaharában jött párduc és leopárd. Pardon, kérem, reszkedt Gyuri, utcu, elfutok inkább. Csíkos rabruhában zebrák legelték a gyérfüvet. Hosszú nyakú falánk zsiráf friss banánt eszegetett. Fantasztikus nagy, ormányos elefánt alatt a föld, döndül, porzik, szinte remeg. Ennye te, még betöröd. Kiáltozik Gyuri, s szalad, már közel van a nílus. Száját tátva partján várja egy lusta krokodílus. Segítség, félek, sír Gyurka. Mi bajod, jaj, kisfiam? Mama itt van, elmondhatod, mitől féltél álmodban. Szaharában jártam, keltem, láttam orosz lángolót, sakálnokot, zebrabokat, leopardont, párducot. Vicces volt a zsiráfalánk, sőt, elefantasztikus. Ám a krokodílustától elfutni ajánlatos. Fejéhez kap Gyuri anyja, miket zagyválsz, kisfiam? Ne tömbte este hasad, s nem fogsz félni álmodban.